Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Hungarian ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Tamásnak nincs házia. Kinek van? Nekem van házim, viszont nincs ceruzám. Várj, adok. Nincs ceruzám, tollam van. Jó lesz? Persze, köszönöm. Már is befejezem az írást. De azt mondtad, hogy van házi feladatod. Bocsánat. Szétrobban a fejem. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Vár. Wait. Befejez. Finish. Toll. Pen. Fej. Head. Ceruza. Pencil. Házi. Homework. Feladat. Task. Exercise. Szétrobban. Explode. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Tamásnak nincs házia. Kinek van? Nekem van házim, viszont nincs ceruzám. Várj, adok. Nincs ceruzám, tollam van. Jó lesz? Persze, köszönöm. Már is befejezem az írást. De azt mondtad, hogy van házi feladatod. Bocsánat. Szétrobban a fejem. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.